Mi úgy készítjük, hogy a halat beszoktuk pácolni, só és piros arany és vörös vagy fehér bor. Mi most vörös borral fogjuk lepácolni, ez azért jó, mert a bornak a savai a halat egy kicsit összetartja. Ameddig a halunk pácolódik, addig elkészítjük a sokacbabot, az igazi mohácsi sokacbabot, kezdjük a babbal. Minden alapanyag, a füstölt hús és a bab már le lett áztatva tegnap este. Annyit tudni kell, hogy füstölt tarjával és füstölt csülökkel dolgozunk. Beletesszük a hagymát, finomra vágott hagymát, 2 kanál fokhagymát, és ezt felengedjük vízzel, és a már begyújtott, látványkonyhánkba begyújtott nagy láng mellé fogjuk tenni, és körülbelül 1 óra kell, hogy megmozduljon, és mikor már 2/3 részt megfőtt a bab, akkor beletesszük a zöldséget, és befűszerezzük. Eljött az idő már, hogy bezöldségeljük és befűszerezzük a babunkat. Nagyon szépen forog. Lehetnek húzni? Lehet! Hogy a babnak legyen egy párja, és kérem szépen, már is föl a mohácsi halászlé.